Sziasztok, sportos mami! Ahogy megígértem, kardió jellegű gyakorlatokkal készültem nektek. 2 számot hoztam, mint tudjátok, én versenytáncoltam, és a standard táncok, illetve latin táncok is a versenytánc részét képezik, úgyhogy ma egy bécsi keringővel készültem, illetve egy latin jellegű számmal. Kezdjük is, jó? Nagyon fontos! Az előző videóban találtok bemelegítésre ötleteket, úgyhogy légy szíves, először melegítsetek be, és utána már kezdhetünk is. Ha szeretnétek még hatékonyabbá tenni az edzéseteket, akkor ezt a kardioblokkot, illetve az előző videóban található erősítő blokkot keverjétek össze. Bemelegítés, kardió, erősítés, és utána jöhet a nyújtás. Jó? Kezdjük is, bécsi keringővel kezdünk. Első körben megmutatom a bécsi keringő alaplépéseit. Háttal fordulok, jó, hogy mindenki jól lássa. Először jobb lábbal fogunk hátra lépni. Lép, zár, zár. És utána bal lábbal előre. Lép, zár, zár. Jobb lábbal hátra. Lép, zár, zár. Bal lábbal előre. Lép, zár, zár. Jobb lábbal hátra. Zár, zár. Bal lábbal előre. Zár, zár. Jó? Mivel ez egy fitness program, ezért mind a két oldalra meg fogjuk csinálni, tehát most a bal lábbal lépünk hátra. Lép, zár, zár. Jobb láb előre. Lép, zár, zár. Bal láb hátra, lép, zár, zár. Jobb láb előre, zár, zár. Jó? Vannak negyedfordulatok is a bécsi keringőben, ehhez felvesszük a táncos tartásunkat. Jó? És kezdjük is. Ugyanezekkel az alaplépéseket fogjuk használni. Tehát jobb lábbal indulunk. Lép, zár, zár, bal láb előre, lép, zár, zár. Jobb láb hátra, lép, zár, zár, bal láb, lép, lép. Jó? Ezzel az alaplépéssel fogunk fordulni is. És lép, zár, zár. Lép, zár, zár. Lép, zár, zár. Lép, zár, zár. És lép, zár, zár. Lép, zár, zár. Lép, zár, zár. És lép, zár, zár. Ugyanez a másik oldalon is. Bal lábbal hátra. És lép, zár, zár. Jobb láb előre, lép, zár, zár. Bal láb hátra. Jobb láb előre. És bal láb hátra. Jobb láb előre. Bal láb hátra. És jobb láb előre. Megvan? Nagyszerű. Következő, még mindig háttal fogom mutatni. Jó, tehát felveszünk a táncos tartásunkat. Nagyon fontos, hogy a mellkasodhoz és a hasadhoz tedd oda a kezedet, és ezek együtt mozognak. Jó, tehát együtt mozognak. És közben csípő követi a felső testet. Jó? Felveszünk a táncos tartásunkat. Egy, két, és fordulunk. És egy, két, és fordulunk. És egy, két, és fordulunk. Még egyszer, egy, két, és fordulunk. Jó, nagyon fontos, még egyszer. Húzd ki magad, szépen táncosan. Húzd ki magad. Jó? És ívet írjon le a felső testet. Táncos tartás. Egy, két, és fordulunk, és egy, két, és fordulunk. Jó? Ezek az alapok. Ha az alapok megvannak, akkor jöhet maga a koreográfia.
Nekem mindig Sziszi jut eszembe a nagy-nagy ruhákkal, Ferenc Józseffel táncolva. Érte természetesen a versenytáncos élményeim is mindig feljövenek, úgyhogy a bécsi kering az én szívem csücske. És most jön a latinos rész, jó? Nézzük! Jó, mutatom a mozdulatokat, itt már inkább szembe leszek veled. Nagy terpesz, térdeinket befordítjuk, majd pedig dupla, jó? Szimpla, szimpla, dupla, és szimpla, szimpla, dupla, és szimpla, szimpla, dupla. Így fogunk kezdeni. Jó? Következő lépés. Fölemeled a térded, felső testedet fordítod, majd fölemeled a térded. Fölemeled a térded, fordítod a felső testet, fölemeled a térded. Ha ez a gyakorlat nem esik jól, akkor inkább csak googolj. Jó? Vagy pedig csak fordítsd a törzset, de óvatosan. Jó? Ha a térdemelés nem esik jól, lehet helyettesíteni guggolással, vagy pedig csak felsőtest forgatással, jó? De az se ez legyen, hanem szépen kontrollálni. Így meg fogjuk rázni a cicinket is. Kar, feszítsd hátra a karodat. Jó, majd pedig fönt, oldal, fönt, oldal, fönt és oldal. Jó? Kezdjük is el. Miren ustedes, sí, ustedes mismos, respeten los rangos. Marchen, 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 marchen. Un ploy en la carretera. Bemelegítés, utána jöhet a bécsi keringő, utána lehet a hátizom gyakorlatokkal folytatni, majd pedig ezzel a latinossal,
illetve a combizom erősítéssel. És utána ne feledkezzed a nyújtásról. Jó? Ezek mind egy-egy egységet alkotnak. De ha éppen nincs kedved, vagy nincs időd mind az 5 blokkot megcsinálni, akkor csináld csak a bemelegítést, a kardiós részt, amit most mutattam neked, illetve a nyújtás részt. De mondom, nyugodtan keverheted is, ha úgy érzed. És jól esik. Jó, nagyon fontos, essen jól. Ha nem esik jól, azonnal hagyd abba. Jó? És mutattam az alternatívákat, hogy mivel lehet kiváltani a gyakorlatot, úgyhogy használd nyugodtan azt is. Nagyon jó edzést kívánok neked!